Van egy további oka annak, hogy miért hanyatlott az erkölcsi légkör. Elnézést kérek, hogy visszatérek a közgazdasági tudományomhoz, de van egy alapvető gazdasági törvény, aminek a legjobb tudásom szerint soha nem mondtak ellent. Ha többet fizetsz valamiért, akkor abból a valamiből több lesz elérhető általában. Ha az összeg, amit hajlandó vagy fizetni valamiért megnő, akkor valaki valahogy többet fog előállítani ebből a dologból. A probléma az, hogy sokkal jövedelmezőbbé tettük az erkölcstelen viselkedést. Társadalmunkban végbe menő változások során egyre nagyobb ösztönzést adtunk az embereknek arra, hogy a legtöbbünk által erkölcstelennek tartott magatartást tanúsítsák. Az egyik példa, amely mindig is vonzott engem ezen a vonalon, Nagy-Britannia példája. Nem most, hanem a 19. és 18. században. Tudjuk, a 18. században Nagy-Britanniát a csempészek, törvénykerülők és a törvényt megszegők nemzetének tekintették. A 19. században és a 20. század elején Nagy-Britannia a világ legtörvénytisztelőbb országa hírnevét szerezte meg. A megvesztegethetetlen közszolgálat hazája lett. Mindenki tudott arról, hogy Nagy-Britanniában nem lehet úgy megvesztegetni egy köztisztviselőt, mint mondjuk Olaszországban vagy New Yorkban. Hogyan történhetett ez? Hogyan változott a törvényt nem tisztelő csempészek nemzete a törvénynek engedelmeskedő emberek nemzetévé? Nagyon egyszerűen. A 19. században elfogadott laissez-faire politikával, amely megszüntette a megszegendő törvényeket. Ha teljesen szabad a kereskedelem, mint ahogy az úgynevezett kukorica törvények eltörlése után volt, akkor nincs többé csempészet. Értelmetlen kifejezés volt. Bármit behozhattál az országba, amit akartál. Nem lehetsz csempész. Lehetetlen volt. Ha nem kellett engedély a vállalkozás alapításához, nem kellett engedély a gyár nyitásához, minek kellett volna megvesztegetni egy köztisztviselőt. A köztisztviselők megvesztegethetetlenek lettek, mert nem volt miért megvesztegetni őket. Természetesen ezekben a viselkedési mintákban van egy kulturális késés, mint az ismeretes is az antropológiai tudományokból. Ha ezek a minták kialakulnak, akkor egy ideig fennmaradnak. De mi történt Nagy-Britanniában az elmúlt 30 és 40 évben, amikor Nagy-Britannia eltávolodott az alapvetően laissez-faire-től, és sokkal kontrolláltabb és centralizáltabb gazdaság felé haladt? A törvénykövetés hírneve eltűnőben van. Többször voltak korrupciós botrányok a kormány miniszterei, parlamenti képviselők és egyéb köztisztviselők körül. Hasonló a helyzet a bandaháborúk növekedésével. És miért? Mert nagyobb az ösztönző erő a törvény megszegésére.